السلام عليكم يجري وجهي Magomed Abayev her töröilehtőkör kanál reds reklámjával szó kanálon. Akkor csak az videós csak usson, és csak az videós csak us. Чудовный подписаться, диар гуш хорошо, прикол csak usson. Подписчик без роком. Подписаться, диар лайк, шакокon videósan. Hallgatsz a videójuson, Oszlop. Szóval el, her kereli jälle kausel tuo joko. Interneten slabo jól badnik nincs. Na játszhatsz a sévegel kolyakok. És ссылка в описании, уж он чудо или подписаться. Ассаламу алейкум.